Megérkeztünk Dárdonyba. Újjuk a szapokat, DZ-t 12 perc alatt fölfújt a Ridlis új akuspumpa. Ennyibre próbaképpen rádugtuk mind a kettőt. Nyomják itt szinkronba. Na milyen az új szap? Kicsit bejöttünk móklászni ide a Nádasba. Nem sok kijárat van. Annyira jó időnk volt, vagy van. Kicsit fúj a szél, de nagyon kellemes itt a nap, de nem, nincs nagyon meleg. Úgy átkeresztünk itt a Velencei tavon a Sukkorói Akadémiához, a Kajak Akadémiához. Páron itt edzenek. Nem mondod, hogy egy kis széket is kihoztál? Ja. Hát mondjuk fő a kényelem kécs. Persze. Mondjuk eddig hol volt? Táskában? Táskában volt. Akkor, amit egy pénztárban. Összedug. Csak nem jó sorrendben megyünk. Nehogy belefejelj a vízbe. Hawaii. Hawaii Vigyinak. A erekhalász és a tenger. Kész. Nézzék is jön a vízből most már, hogy leült. Amikor meg kell műteni a kosztószakot. A vadonatűszak. Vadonatűszakot. Leszedni róla egy feliratos fogantyút. Egyik fele megvan. Kusztó. Másik fele jön. A kínai látná, aki fölvarta, biztos nem örül neki.